És a mai adásban egy új irodaházat, a Libertyt fogjuk megismerni, amit a Wing épít, és ami a 21. századi elvárásoknak megfelelően nem home office, hanem office home. Az adás során majd meg fogjuk érteni, hogy mit is jelent ez a kifejezés. De a lényeg az, hogy A+ kategóriás irodaterek fognak ide bekerülni, és 3-4 csillagos szállodák. A déli rész az körülbelül 20 000 négyzetméter, és az előre láthatólag 2023 elején fogja megnyitni a kapuit. A középső emeleteken kb. 10 000 négyzetméterrel lesznek az irodák, és a szállodai terek, amik olyan 333 és 4 csillagos szobára fognak oszlani. És most megismerjük jobban az épületnek a történetét, hogy milyen elvárásoknak felel meg, és hogy hogyan teljesíti ezeket. Gyertek! Beszéljünk egy kicsit a lokációról, arról, hogy hol is helyezkedik ez az irodaház. Hát ez a Népliget mellett helyezkedik el, ugye a Népliget a legnagyobb park Budapestnek, és maga az épület, a Liberty, az a Könyves Kálmán körút és az Albert Flórián út sarkán van. De igazából azt kell tudni, hogy ez a Népliget metró megállótól egy 150 méterre található. Ezt nagyon régóta fejlesztjük, ezt a területet alapvetően, mert a Telekom székházat 18-ban adtuk át. Ez a mi tulajdonunk, a mi fejlesztésünk. Nagyon megszerettük ezt a lokációt, annó a Telekommal együtt választottuk ki. Könnyen elérhető a reptér, könnyen elérhető a belváros, nagyon könnyű akár autóval, akár tömegközlekedéssel itt eljutni otthonoktól az irodáig. Árpád hídtól egészen a Rákóczi hídig folyamatos bicikliút van, az épület előtt halad el. Magában az épületben lesz 250 biciklitároló, lesz közös öltöző, lesz elektromos bringatöltő, lesz e-roller töltő. Az a statisztika, hogy ugye a parkolóhelyeknek a 20%-ára már töltőt kell szerelni, mert ekkora igény lesz előbb-utóbb. De ezt akartam kérdezni, ez egy jövőálló elképzelés? Vagy hát jelenleg most ilyen 10%-nál tart, mondjuk az elektromos autó használat Budapesten, és ez kb. 10 éven belül biztos, hogy a 20%-ot eléri. A teljes épület alatt van egy 4 szintes mélygarázs, az önmagában 30 000 négyzetméter, a felszerkezet pedig összesen 40 000 négyzetméternyi területet foglal magában, ebből 10 000 négyzetméter hotel lesz, a maradék pedig iroda. Jelenleg, amit látjuk, elkészült a teljes épületszerkezet, és zajlanak a belső kialakítási munkák, illetve a homlokzatépítés, ami látványosabb már. A felszerkezetet 2 ütemben építjük, és a külön átadása is lesz. Az 1-es ütemet azt jövő év elején tervezzük átadni, a 2-es ütem meg jövő év vége felé. Itt egy szép kert lesz, ahol kikapcsolódni lehet, lesz étteremnek kiülő terasza, lesz valamennyi vízfelület, kültéri munkaállomások. És ezt jól látom, hogy kabriót tudsz csinálni az épületből, hogy valami gombot megnyomod? Igen, ez egy nagyon nagy innovációnk, ez egy szuper csapat csinálta nekünk ezt a makettet egy 1,5 éve. De az igaziban nem lesz így, ugye? Hát az igaziban nehezen, az elég drágába kerülne, meg szerintem húzatos is lenne, úgyhogy azt nem csináljuk, de igen, van egy ilyen szuper funkciója ennek a makettnek, ami arra szolgál, hogy beleshessen a bérlő abba, hogy mégis hogy fog kinézni egy munkaállomások, milyen messze vannak egymástól, ad egy ilyen méretarányos visszaigazolás, hogy itt milyen feeling lehet majd az irodában. És mi kell ez? Tehát, hogy kell elképzelni irodai napot ebben az irodaházban? Mondjuk ahhoz képest, amihez hozzászoktak az emberek egy 90-ben vagy 2000-ben épült irodaház esetén. Olyan érzés lesz, hogy egyrészt nagyon sok lesz a tér, az egész kialakítása az épületnek, a szélessége, magassága az megadja azt az érzetet, hogy itt igazából sose lesz szűk tér, tárgyas tér fogad a liftelőtérben, majd pedig 2 oldalra elindulhatsz az irodákba. Nagyon fényes lesz, az alapkoncepció az, hogy a központi területeken, közös részeken elhelyeztük a teakonyhákat, lépcsőházakat, mosdókat, minden olyan területet, ami nem igényel természetes fényt, és a koncepció az, hogy minden munkaállomás természetes fényt kapjon, tehát azokat pedig szépen a homlokzatra helyezzük el. Itt a főhomlokzat mellett egy ilyen 3-as széles munkaállomást képzeltünk el, mellette lesz egy kisebb folyósó, a középső területeken pedig a kiszolgáló részeket
raktunk be. Itt lesznek vizes blokkok, teakonyhák, tárgyalók. A lehető legmodernebb technológiákat alkalmazzuk. Ha csak ránézzünk az üvegre, az is egy legújabb fejlesztési üvegezés. Jól visszaveri a kívülről érkező hőt. És emellett a nagyon sok fényt is ereszt át. Nyilván sokkal hatékonyabbak a modern irodák, már csak gépészet szempontjából is. Most már sok olyan gépészeti funkciót tudunk használni, ami akkor talán még nem volt. Hővisszanyerést, hőszivattyúkat, akár szabadhűtéses rendszereket. Többfajta minősítési rendszer is létezik, mi a BREEAM minősítést tervezzük megszerezni a házra. Ezen belül is az egyik legmagasabb szintet, az Excellentet. Ennek a minősítésnek egyébként két fázisa van egy tervezési és egy kivitelezési fázis. A tervezési fázisra már meg is kaptuk ezt a minősítést. És a kollégák itt tudnak majd körbe-körbe futkározni, ez meg egy ilyen kosár és focipálya lesz, és úgy lehet itt kosarazgatni, meg focizni, hogy közben ezt a kilátást fogják látni. Rengeteg fény fogja fogadni a munkavállalókat. Akiket be is kell csalogatni, nem? Tehát, hogy valamelyest azért megváltoztak az elvárások az irodaházakkal kapcsolatban a járvány után. Tehát milyen olyan szolgáltatások lesznek, amik kapcsolódnak az épülethez, és ami miatt szívesen jönnek be az emberek? Igen, tehát az a bérlőknek, főleg a Covid óta egy nagyon nagy kihívás, hogy a munkavállalókat hogyan csábítsák vissza, hogyan ültessék be a kocsiba, és hozzá kell ismét az irodába. Úgyhogy ez egy ilyen közös akarat valahol a bérlőkkel, hogy amit el tudunk helyezni az épületben, és ami szolgáltatást igényel napközben a munkavállaló, és ettől jól érzem át, hogy ezt itt helyben igénybe tudja venni, azt meg is tudja kapni, és emiatt már igazából a Covid előtt is elindult nálunk ez a koncepció, hogy egy szállodát is elhelyeztünk az épületben. Ez az épületnek kb. A negyedét fogja elfoglalni, és a szálloda azon túl, hogy hotelszobákat kínál, igazából a szolgáltatás alapját adja meg majd az épületnek, ugyanis a földszinten létrehoz egy egész nagy éttermet, egy bárrésszel, lesznek konferenciatermek a földszinten, egy kisebb fitness, de létrehoz egy tetőtéri bárt is, tehát itt 0-24 órában elérhető vendéglátás szolgáltatás lesz. Mára ennyi, de a következő adásban jobban kivesézzük ezt az épületet. Sziasztok!